Let me just move things around so I can have everything under my eye. Okay, languages are open, so the ladies' microphones are on. And one more thing, my friend, after we get started, and please do not speed because you might get a ticket for that. Okay. Okay. Recording in progress. Okay, looks like our show is on the road here. Rendben, úgy tűnik, hogy indulhatunk. Hallatok engem, magyarok? As I was telling our interpreters, Köszönöm. that I delay getting into the good stuff until a little Egy bit kicsit késleltetjük a fő témát, a későbbiekben fogunk beszélni we have a róla, lot of people who join us. mert várjuk még a csatlakozókat, és hogy ők sem maradjanak le semmiről. The stuff I really want to talk to you about. Amiről beszélni szeretnék, az nagyon fontos. Talk about, in fact, let me grab that here. Where is that? Okay, I've got to find something here. Keresek most valamit. Emlékeztetem a barátainkat, hogyha a limbikárkot építjük és megosztjuk a hozzáférést a technológiához, szeretnélek emlékeztetni benneteket, hogy meg kell, hogy kérjük a vezetőket, hogy ők továbbítsák Ron e-mailjét, hogy mindenkihez eljusson. Sajnos több feliratkozás már nem bír el a levelező rendszer. Viszont a vezetők, hogyha fel vannak iratkozva, tudják továbbítani. Amit Kasia mondott azzal kapcsolatban, ezt a prezentációt úgy is megtehetném, hogy nem említem a limbikárkot, de a technológiára hivatkozok, úgy, hogy quantum wellness, és főleg amikor ilyen ellentét vagy ellenmondásos témáról van szó. Ezt azért teszem, mert mindenkit szeretnék védeni, és nem akarok semmi olyasmit mondani, ami a rossz lehet bárki számára. A quantum wellness technológiáról van szó. Nem beszélünk róla állandóan, de azért fontos tudni a dolgokat. A hét folyamán kapok sok tanulmányt és információt a kapcsolataimtól mindenhonnan a világból. Általában elmentem ezeket a kapcsolatokat, és mindenféle információt és prezentációkat, ezeket a tanulmányokat mindenképpen. Azok, akik arra fókuszálnak, hogy ezek a kutatások azt mutatják, hogy a legfontosabb információkat osztják meg. Ezek a prezentációk, amiket megosztok veletek minden héten, követik ezeket a tanulmányokat. Amiről ma beszélni fogok, megint csak nem elérhető a fő médiában. Tehát erről nem fogtok hallani a tévében. És hogy ez miért történik? A címe a mai témáknak belélegezhető, önterjesztő vakcinák. Mit is jelent ez? Az elmúlt néhány év során több mint a népesség fele, a lakosság fele kapott oltást. És most az az információ, amik kijönnek, és folyamatosan jönnek és jönnek,
nagyon sok jelenik meg mostanában. Milyen hatással is volt ez az emberek egészségére? Mi is történt itt? Most, amikor az új mRNA-s oltás megjelenik, tehát meg fog jelenni ebben az évben, meg fogjátok látni. Most ez a booster, tehát emlékeztető oltás, amiről beszélnek a tévében is, az emberek csak egy adagban kapják, mert ez nagyon magas százalékú, nagyon sok kárt tud okozni. Az emberek, akik a fő médiát követik, nem is tudják, hogy mennyi haláleset történt, és mennyien lettek különféle sérülések, tehát rokkantak is lettek. Azok a dolgok, amiket találtak, soha nem voltak korábban jelen. Az az információ, amik megjelennek, és hogy az emberek elveszítik a szeretteiket, most rengeteg peres ügyet von maga után. Itt az Egyesült Államokban, de Kanadában is. Az egyik tartományban, akik összegyűltek, és a kormányt beperelték, tehát egy pert indítottak a kormány ellen, mert kötelezővé tették az oltást, amely nagyon sok kárt okozott. És folytathatnám tovább. És még csak az elején vagyunk ennek. Ahogy több információ jelenik meg, azt mutatja, hogy mennyi rossz dolog történt az elmúlt néhány év alatt. Mielőtt tovább mennék, hadd osszam meg az az információ, amit megosztok veletek, nem került az FDA ellenőrzése, vagy bármilyen szabályozó szervezet ellenőrzése alá. Nem szándéka, hogy diagnosztizáljon, kezeljen, gyógyítson, vagy megelőzzön bármiféle betegséget, vagy fertőzést. Fogadjátok, vegyétek ezt úgy, mint kommentár, vélemény, ami a személyes tapasztalataimon alapul, az szerint, ahogy a tudományt jelenleg látom. Kizárólag oktatási és információs célokat szolgál. Nem helyettesítheti a professzionális orvosi tanácsot, diagnózist vagy kezelést. Ne hagyjátok figyelmen kívül az orvosi tanácsot, vagy késlekedjetek kezelést keresni, mert hogy itt információkat hallotok. Az információ, amit megosztok veletek, tehát megteszek mindent, hogy pontos információt osszak meg veletek, de nem tudok felelősséget vállalni az esetleges hibákért. Egy olyan világban élünk, amikor ezek az információk, tehát meg kell, hogy osszuk ezeket az információkat. A mai nap korábban Dr. Cook prezentációját hallhattátok a szeretetről, a szeretet a válasz. Dr. Cook mindig nagyszerű prezentációkat tart, hogyha ha meghallgatjátok, láthatjátok, hogy nagyon biztonságos. Akár a súlyvesztésről beszélünk, tehát láthatjuk, hogy amit
ajánlunk, az nagyon-nagyon biztonságos. Dr. Cook nagyon komoly jogi háttérrel rendelkezik, és a cég biztonságát nagyon-nagyon szem előtt tartja. Sok millió dollárba kerülnek azok a tanulmányok és azok a bizonyítékok, amelyeket a háttérben létrehoznak és megalkotnak. Ez egy nagyon nagy cég, amely... tehát van egy nagy cég, ami természetes összetevőjű élelmiszereket forgalmaz, nagyon tápanyagban gazdag, természetes összetevőkből állnak ezek. Mondtak valamit azzal kapcsolatban, hogy mit tesz ez az emberek egészségért, és emiatt a kijelentés miatt nagyon nagy bajba kerültek. Más nagy cégek, a Walmart meg egy másik cég, tehát ugyanaz a termék ott van a tévében, és mindaz, amit mondanak, hogy ezek természetes, organikus összetevőket tartalmaznak zöldségekből és gyümölcsökből, amelyek segítik az emberek egészségét. A nyugati orvoslás, a Big Pharma, a szabályozó szervezetek hozzák létre ezt a versenyt, és ahogy korábban is említettem, sok pénz, tehát rengeteg pénz van a gyógyszeriparban. Érdekek konfliktusa van jelen. Mi is történt az elmúlt néhány év során? Az emberek ébrednek. Én azt várom és remélem, hogy meg fog ez változni az elkövetkezendő néhány évben. Hiszem, hogy ez fog történni, mert rengeteg peres ügy van jelenleg, ami a Big Pharma, a nyugati orvostudomány ellen nyújtottak be. Hogyha megnézzük a kapcsolatot ezek között, a szervezetek között és a kormányok között, tehát ők egymás kez alá dolgoznak. Mielőtt ezeket a kutatásokat elkezdtem, az a szándékom, hogy ezt az információt, ami lehet, hogy nem lesz kellemes, de mégis tudni kell róla. És mire a végére érünk, lesz egy mód arra, hogy hogyan ne legyünk áldozatok. Hogyan kerülhessük el a problémákat. És hogyan lehet megfordítani azt a helyzetet, ami már elindult. Tehát akkor erről lesz ma szó. Megoszthatom veletek a kutatásokat, amelyek különböző intézményekből származnak. Növényekről is szó lesz, gyógynövényekről, amelyek az információját a quantum wellness-en keresztül megkaphatjuk. Tehát az információ az, amit megkapunk, és úgy történik ez, hogy az egyik legjobb eszköz megengedi nekünk, hogy a legjobb eredményt kaphassuk.
vesszük az információt, ami egy bizonyos termékre vonatkozik, és amelyik jó hatással van az emberi szervezetre, a megfigyelések alapján azt láttam, hogy ez az információ valódi különbséget, változást tud hozni. Egy összetevő, vagy bármi, ami hatással lehet a szervezetre. Van, amelyik segít, van, amelyik nem. De a megfigyelések alapján láthatjuk embereket, akik fizikai termékeket használnak, és mégis hiányt szenvednek, és ez a hiány eltűnik, amikor az információs komponens a quantum wellness technológián keresztül eljut az emberhez. Ez a megfigyelés. Én imádom a technológiát, mert segített nekem is nagyon-nagyon sok módon. A változás, tehát hogy miben különbözik a Dr. Cook meg az én prezentációm. Tehát én mindig elmondom a nyilatkozatomat, de mondok olyan dolgokat is, amiről muszáj tudnotok. Igen, kemény kutatásokból származnak ezek az információk. Kaptam egy technológiai adatbázist, ami megnéz mindent, bármit a betegségekkel kapcsolatban, és megtalálja, hogy mi az, amit a történelem folyamán használtak természetes módon ennek kiküszöbölésére vagy megszüntetésére. Gyógynövényeket például. És ezekkel össze lesz kapcsolva, azzal a szándékkal, hogy ezt az információt kinyerjük a technológiánk segítségével. Hogy ezáltal segítsük, támogassuk az embereket. Én magam is megtapasztaltam, és tudom, hogy ti is sokan, azt, hogy egy olyan világban élünk, ahol nem mondhatjuk ki az igazat, a valóságot. De reméljük, ez is változni fog. Mi az a téma, amiről ma beszélünk? Még mielőtt elkezdjük, szeretném, ha tudnátok, segítsetek nekem ennek a döntésnek a meghozatalában. Tehetem, vagy fordíthatom azt a teljes időt a limbikák technológiára. Például a múlt héten találkoztam egy 80-as években járó emberrel, akinek a kiskutyáját bevették a PET programba. Látta a prezentációmat, amelyben a saját kutyusunkról osztottam meg a tapasztalatot, és elmondtam, hogyan tudta az életminőségét javítani, és az élet hosszát növelni. És ő is azt szerette volna, hogy az ő kutyájának segítsen. Nehéz volt ezt megtenni. Még a ügyfélszolgálatot is felhívtuk, de valamiért nem sikerült. Szóval töltöttem időt vele, és mindenen végigmentünk a lépésről lépésre, amíg meg nem találtuk, hogy hogyan tud működni. Tehát itt van ez az eszköz, ami segített ennek a kiskutyának is, aki családtag abban a családban, és nagyon-nagyon izgatottak, nagyon örülnek. És ez az állatokon is működik, sőt, náluk talán még jobban. Ha azt mondjátok, hogy csak arról beszéljek, a technológiáról, az applikációról, és hogyan használjuk, és ne beszéljek olyan dolgokról, mint amiről ma is fogok.
Ez az én, tehát amit kapok a tagoktól itt az Egyesült Államokban, nekik is így ezt megmutatom, és azt szeretnék, hogyha ezen az ösvényen maradnék. Úgy gondolom, hogy ha tudjuk ezeket a dolgokat, ennek a ismerete tudja segíteni az életünket, akár meg is mentheti az életedet, vagy valamelyik családtagodét, vagy szerettedét, mert az orvosok és a kutatók mindig találnak új dolgokat, hogy hogyan tudják megoldani a problémákat. És úgy hiszem, meg vagyok győződve erről, hogy nem spekuláció, hogy ez a jó és a rossz csatája, ami jelenleg zajlik. Nagy cégek, vállalatok vannak, amelyek az emberiségnek kárt okoznak. Itt van a World Economic Forum, tehát a Világgazdasági Fórum. Információt találunk arról, hogy a 2030-as évre az tehát a népességet 95%-kal le akarják csökkenteni. El tudjátok ezt képzelni? Hát, ez borzasztó. Hogy lehet ezt elérni? Csak kössük össze a pontokat, lássuk meg az összefüggéseket. Lássuk, mi történik. Hogy jönnek ide az összetevők. Erről is fogok ma beszélni, mert az a szándékom, hogy használjuk ezt a nagyszerű technológiát, ami itt van nekünk, normál körülmények között. Ez egy nagyszerű eszköz. Tehát nem ígérünk semmit, csak megfigyelések alapján dolgozunk. Úgy gondolom, hogy ez nagyon jelentős, mert hogyha ott van az a szándék, a nagy cégek és szervezetektől, hogy ártani akarnak az emberiségnek, hogyan tudják ezt megtenni? Én ezt szeretném tudni. Az egyik dolog, amit találtunk, hogy semlegesítsék ezt az ártó hatást. Szeretném megosztani. Milyen összetevő van? Az az összetevők, tehát az összetevőkről van most szó. Egy hiányzik a könyvtárunkból, és az nagyon ott kellene, hogy legyen. Elküldtem a cégnek, hogy vegyék be, mert kellene, hogy ott legyen. A tanulmány ezzel kapcsolatban nagy hazugságot takar. Egy presztízs értékű szervezet tehát fontos, hogy lássuk ezeket az összefüggéseket. Mert mivel áll kapcsolatban, mert amikor belemélyedünk ebbe a témába, a fontossága, ezt meg fogjuk most látni. Meg kell, hogy legyen a szabadság és a képesség arra, hogy mit tegyenek velünk. Dr. Cook
mindig azt mondja, hogy az életminőség javításáról van szó, tehát nem gyógyítunk, nem egészséggel kapcsolatos témák, hanem az életminőség javítása. Én azt mondanám, hogy legalább 90%-a az embereknek, akik itt tagok nálunk a Limbikárban, azért vannak itt, mert próbálnak valamilyen módot találni. Jó, persze, az életminőségük javításán is javítani, vagy életminőség javítás is, de az egészségük miatt vannak itt. Bárkivel, amikor beszélek, azért jöttek ide, hogy javítsák az életminőségüket, javítsák az egészségüket. De ha az egészségük jobb, akkor az életminőségük is jobb. Nem tudom, hogy a cégnek tetszik-e ez, amiket én mondok, de tudnunk kell az igazat. Azért, hogy fejlesszük az egészségünket, ami által az életminőségünk is javul. Egész életemben harcoltam ilyen problémák megoldásáért, mert az életem kezdeti részében, egy fiatal felnőtt koromban nagyon komoly egészségügyi problémáim voltak, és ezért vagyok most itt. Kutatásokat végeztem rengeteg probléma kapcsán, és ezt a mai napig folytatom, ez már 40 éve. És megosztom veletek azért, mert hogy tudjátok, hogy mi is történik. Vannak olyan összetevők, amelyek az új mRNA-s vakcinában találhatók. Nem mondhatjuk vakcinának, mert nem teljesíti azt a definíciót, ami a vakcináé. Azt találták, az egyik dolog, amit találtak. Van egy összetevő, amit találtak a vakcinában, ami nem tudom, jól ejtem-e. Medazolim. Tehát azért teszik bele, tehát ezzel megölik az embereket. De tehát hogyha ez ott van benne a vakcinában, rengeteg kutatás van, például a remdesivirről, ilyen szójáték is van ezzel kapcsolatban, mert tönkreteszi a májat és a veséket. Tudtátok, hogy 74% a várandós nőknek elvetél az elmúlt néhány évben? Ez így történik. Úristen. Itt van ez a kígyó venom, erről is sok kutatás folyik. Itt van a Világgazdasági Fórum. Találunk információt arról, hogy ez az új technológia a vakcinával kapcsolatban, és minden oltás mostanában tartalmaz ilyen mérgező venomokat. Kígyóból például van tehát van egy olyan állat, ami még veszélyesebb, mint a kígyó vagy a pók. Mérgező anyagot ad ki. Van egy kígyó fehérje, venom, phosphodiesterase. A kutatásban ez van felsorolva.
gyors Mi is ez? Ó, vérrög. Gyorsan vérrögöt képez. Látsz egy csomó embert, fiatal embereket is, mindenhol a világban elképesztő mértékben ez megnövekedett, hogy fiatalok is és idősek is, akiknek semmi bajuk nem volt, vérrögképződés miatt meghalnak. Az egyik dolog, amiről beszélnek nőkkel kapcsolatban, hogy elveszítik a terhességet, mert van egy olyan összetevő, aminosav oxidáz, ami valójában a placentát károsítja, és a progeszteron termelés befolyásolja, így vezet vetéléshez. Ezek benne vannak az oltásban. Ezt nem én mondom, én csak megosztom a kutatások eredményét, amelyeket orvosok és kutatók végeztek. Ez az oka a tömeges vetélésnek. Arra is rájöttek, hogy van, ami blokkolni tudja ezt, beszéljünk erről is, amit lehet. Tehát van fizikai formában, van információs formában, vagy lehet ezeket kombinálni. Tehát nagyon-nagyon csökken azoknak tehát a teherbeesés is csökken. Úgy az Egyesült Államokban, mint Kanadában. Ha a protokollt követjük, a kutatók azt mondják, tehát figyelni kell arra. Aztán itt van a cukorbeteg program. Ez egy nagy program az Egyesült Királyságban folyik. Ez valamilyen szörny venom. Itt egy kolorádói férfi tehát megharapta vala ez a Gila Monster nevű állat, és meghalt szegény. A WHO 2019-ben volt egy cikk, és azt mondta ebben a cikkben, hogy új, tehát 2019-ben jelentettek ki azt a WHO, hogy új vakcinák jönnek. És ilyen, amikor mondod ezeket azt a fajokat, tehát nem tudják, hogy hogyan fordítsák le. Valami pók lehetett ez. Ja igen, mi volt ez a... Ja, ez egy ilyen mérges gyík. Aha, ez a Gila Monster, ez egy mérgező gyík fajta. Itt van egy másik példa. Ez az Ozempic nevű valami fogyásra és cukorbetegségre használható. Tehát ez a gyík venom, aztán ilyen vérnyomás betegségről is szó esik. Aztán van egy másik venom, ezt fájdalomcsillapításkor használják. Ez a legrosszabb venom. Ez megöli a fájdalmat, de a beteget is.
There's a spider venom. Aztán van egy This is a new one, okay? pók venom, This is a spider venom for guys who have ED problems. Okay? akinek ilyen If it gets one merevedési drop problémája in your van. blood, you're dead. Mert ez So, a just wanna let you know that. vérben okoz szintén olyan Now, the problémát, other thing amitől that's meghalnak coming a up betegek. are Aztán mások is venoms megjelennek, are connected to turbo olyan cancer. Now, I venomok, got ami tons a of guys, rákkal when I'm saying these kapcsolatos. things, these are notes I'm taking from presentations, white papers, from Hát many ez docs and scientists. rengeteg And you'll tudós notice és that all kutató, around the meg world, orvos there's the osztotta meg ezeket a cancers. They kutatásokat. calling them turbo cancers. The turbo cancers. Turboráknak nevezik ezeket. The snake venom. Ez is a kígyó venommal indul, vagy az hozza létre. Tehát ezek gyógyszerek, amiket én most itt említettem, ilyen mérgező állatokból származnak. Aztán van egy vérnyomásra szóló gyógyszer is. Aztán, úristen, 2 hónap alatt pajzsmirigyrákot hoz létre. Aztán van, amit a Parkinsonosoknak adnak, demenciára, autizmusra. Aztán van egy összetevő, természetes összetevő, ami, amikor adják ezt az embereknek, megfordítja, visszafordítja ezeket a folyamatokat. Ez a nikotin. Most ez az egyik összetevő, amit én használok. Egy harvardi tanulmány szerint 2015-ből próbálják, hogy függővé tenni az állatokat, és ez működik. Azt találták, hogy a nikotin nem tesz függővé, ebben is hazudtak. Beletettek egy másik összetevőt, perozid, vagy perozide. És ezt hibáztatják a nikotin nevében. Tehát a nikotin az egy csomó dolgot képes meggyógyítani. A nikotin receptorokat a szervezetben befolyásolja. Ezek ott vannak a sejtjeinkben. Tudtátok, hogy a nikotin benne van egy csomó ételben, például a legmagasabb a padlizsánban, a paradicsomban, zeller, karfiol, Kalifornia paprika, cukkini. Egy tanulmány szerint a agydaganat esetén csak azt, tehát nikotint adtak neki, és 72 óra múlva tehát csökkent az agydaganat. Visszafordítják a rákot azzal, hogy nikotin tartalmú ételeket esznek. Érdekes. Én most használom a nikotint, főleg, hogy tudom, hogy nem tesz függővé. A tapasz 70 mg-os vagy mikrogrammos tapasz. Szétvágom, tehát a 7 egységeset elvágom kicsi részekre,
Tehát naponta 2 milligrammot veszek magamhoz. Tehát a nikotin, ha bejut a szervezetbe, itt van például egy covidos, aki nagyon rossz állapotban volt. Őt is bevették ebbe a nikotin programba, 70 mg-os tapaszt kapott, 6 napig, az első napon, ez egy tehát a protokoll szerint 6 napig használta ezt a nikotin tapaszt, akkor elmúlt a fele, aztán folytatta, aztán volt, tehát megvan, hogy ő mennyi ideig használja. Az a lényeg, hogy 100%-ban elmúlt. Na, akkor nézzük már meg, hogy mi is ez. A dohány, akik, tehát a dohányzó emberek kevésbé lettek covidosak. Az Egyesült Királyságban van olyan dohánytermék, ami tehát van olyan dohánytermék, ami 2030-ra vissza lesz vonva. Az Egyesült Államokban is hasonló dolog történik, és Új-Zélandon is, Ausztráliában is. Ugyanez. Ezek az, amikor a kormányok együttműködnek a nagy cégekkel, azért, hogy ne adjanak lehetőséget, hogy ezek ellen, a venomok ellen védekezzünk. Let me see what I have here. Okay. Bonnie is asking if you will be able to list those names in your email. Connie kérdezi, hogy az e-mailben fel lehetne sorolni ezeket a venom neveket. Okay, here's what I want you to know. You go to menjetek el a hírlevelem végére, és ott van az alján, ott van az hírlevelem alján. Ott van egy link. A leginformatívabb videó, amit valaha láttam. Minden ott van, részleteiben. Na, haladjunk, mert 12 percünk van. Akkor menjünk tovább. Tudják, hogy a vakcina, ez az mRNA-s féle, milyen rossz hatással van ránk. És amit tettek, az, hogy hozzácsatoltak egy parazitát a vírushoz, egy vírushoz, és én is megkaptam, és adott nekünk, tehát úgy adtak nekünk vakcinát, hogy mi arról egyáltalán tudtunk volna. Ez illegális. Fogjátok ezt látni. A kormánynak nincs joga ehhez. De a legnagyobb probléma itt az, hogy emberek. Tehát azért csinálták ezt így, hogy létrehozzák ezt a fertőzést. Az immunrendszerünket tönkreteszi. A természetanya nagyszerű immunrendszert adott nekünk. Nincsen szükségünk vakcinákra. Ahhoz, hogy egészségesek legyünk. Erre semmi szükség nincs. Végül, mert vannak ott olyan csoportok, amelyek a kormánnyal együttműködnek,
Meg kell, hogy nézzük, amiket megosztottam veletek, sok orvostól, presztízs értékű intézményektől, hogy mit tehetünk most a saját érdekünkben és a szeretteink védelme érdekében. Mi is ez? Most vasárnap figyeljétek a hírlevelemet, mert új infobusztot közlök benne. Legtöbbetek, akik itt vannak ezen a webináriumon, már nagy részt tudják, hogyan kell létrehozni egy ilyen infobusztot. George úgy nevezett benneteket, hogy ti vagytok a top, az elit. Ez olyan, küldök nektek új infobusztot. Még nem tudom, mi lesz a neve. Ilyen méregtelenítő komponensekből fog állni. Az első összetevő, azaz EDTA lesz, EDTA. Ez az összetevő nagyon hatékony a toxikus anyagok kivezetésében, mint például ami az oltásban is van. És feloldja a grafénoxid komponenseket, és azokat a részeket, amelyek a vérrögöket okozzák. Képes arra is, hogy a nehéz fémeket megtalálja és kivezesse, és azt a venomot, ami... Tehát ezt a venomot, tehát ezeket a venomokat meggátolja, hogy működésbe lépjenek. És hát ez pedig nem más, mint a nikotin. De ez még nincsen benne, tehát ez nincsen benne a könyvtárunkban. Írtam a cégnek, de nem tették be. Nem tudják még, hogy ez nem tesz függővé. Elküldtem ezt a linket, ami nagyon-nagyon informatív videót is tartalmaz erről a témáról. És megmutattam a Harvard tanulmányt. Az is ott van. És ez bizonyítja, hogy hazudtak nekünk. Nem akarják, hogy tudjuk, hogy hogyan lehet ezt a problémát megoldani. Amit a gyógyszergyárak beleraknak, ezek a venom összetevők, ezek károsak. Ezt meg kell, hogy... ja igen, tehát ezt meg tudjuk állítani a nikotin használatával. És ez képes kivinni a szervezetből. A másik összetevő, ami benne lesz ebben az infobuszban, az almapektin, ez benne van a könyvtárunkban. Összeraktam egy olyan infobusztot, ami ezt tudja segíteni. Melatonin egy másik, ami segít ebben a harcban. Tehát a melatonin. És van egy, amit mindenki használ. Valami varázsereje van, ez pedig a cink. Egy másik, olyan, mint a cink, a C-vitamin. Emlékeztek rá az egyik tanulmányban, ahol benne volt az EDTA és a cink, és a C-vitamin ezzel együtt a nanorészecskéket el tudja távolítani. Valóban úgy működik, mint egy csoda. Azokat az eszközöket adja meg, azokat a lehetőséget, tehát kiviszi azokat, amik megbetegítenek, vagy akár megölnek bennünket.
A N-acetilcisztein a következő összetevő. NAC, így van rövidítve. Amikor ezt hozzáadtam, vagy összeraktam a formulát, nem része ennek a prezentációnak, de ott van van a hírlevelem végén egy prezentáció, a EMF, tehát a káros sugárzások. Ebben a kutatásban, amin most végigmentem, 100 oldalnyi, vagy több 100 oldalnyi, azt is megmutatják. Én már használom ezt a formulát, a lúgosítást is képes megoldani. Tehát két elmélet van, hogyha az egyik szerint, hogyha ezt a savlúg, tehát ezt az egyensúlyt visszahozzuk, hogy megfelelően tudunk lógosítani. A szódabikarbóna például egy nagyszerű eszköz erre, olyan, mint egy fegyver, ami ezek ellen, a rossz fiúk ellen képes felvenni a harcot. A nagyon ütős összetevő ez az EDTA, a nikotin és a szódabikarbóna. Ezek a nagy hármas szerintem. Tehát EDTA, nikotin és szódabikarbóna. Kértem a céget, hogy vegyük be a nikotint, de addig is be lehet szerezni. Van még két összetevő, ami szintén nincs benne a könyvtárunkban, mert nem is lehet, mert hogy gyógyszerek. Nagyszerű hatásuk van, állatokon használják többnyire, de nagyon jól működnek, mint antiparazita embereknél is. Különösen most az új kutatások szerint, ami arról szól, hogy hogyan akarnak hogyan akarnak bennünket immunizálni ezekkel a vakcinákkal. Van egy ilyen parazita komponens a szándékaik szerint, tehát ez a két összetevő, bizonyára hallottatok már róla, fenbendazol, 50%-a a ráknak parazita indítatású. Meg lehet ezeket venni, fenbendazolt is, a parazita téma kivédésére. Amikor parazitaírtást végzünk, tehát az étrendet megváltoztatni, ez elég nehéz, de hogyha beszerzed ezt a fenbendazolt, akkor lehet segíteni. Figyeljétek a hírlevelemet, ott lesz ez az új infoboost. Nem mondhatjuk, nem jelenthetjük ki, hogy ezt nem ígérgethetünk semmit, de ahogy én látom az eredményeket, amit más embereken is tapasztalok, nagyon jelentősek. Ivermectin volt a másik a fenbendazol mellett. Minden energia.
Remélem, látjátok ennek az információnak a fontosságát, és az, hogy vannak eszközök, amelyek segíthetnek bennünket ezen a csatatéren. Tehát itt van ez a csodálatos technológia, ami minket szolgál. Ti vagytok azok, akik tudják, hogy ez működik. Nem ígérgethetünk semmit, mindig azért is mondjuk el a nyilatkozatot. Mondjátok meg, hogy maradjunk-e ezen az úton, ami szerintem akár életmentő is lehet, vagy maradjon csak a technológia, és akkor én igazodok hozzátok az igényeitekhez. Szeretnék megosztani valamit. Van egy ismerősöm, aki használja a technológiát. Van valaki, aki csoki, kakaó, hogy benne van a könyvtárunkban, hogy neki allergiája van bármiféle csokira. De én mondtam, hogy ez információ, tehát ettől nem kell félni, ez nem a fizikai csoki. És akkor van egy másik valaki, aki a kávéról mondta ugyanezt, hogy allergiás reakciója van. Ahogy én tudom, ahogy én ismereteim mondják, tehát lehetnek gombák is a kávéban. Azt mondtam az embereknek, mi nem csak tehát nézzük meg, tehát nyilván hangmintaadás után elindítjuk, és hogyha van benne olyan összetevő, akkor az egy rövid idő alatt, 1-2 nap alatt ki fog derülni, hogy hoz-e allergiás reakciót, de egyébként nem hoz. Tehát visszautalok, hogy itt van ugye lehet e-mailt írni a cégnek is. Van, igen, tehát különböző vélemények vannak a nikotinról, mert tehát nyilván vannak, akik azt mondják, hogy ez káros is lehet. Igen, rémisztő lehet az emberek számára, mert ezt mindig démonizálták, azt mondták, hogy függővé teszi az embereket. De az igazság, hogy nem, hanem egészséget hoz. A nikotin tehát egy nagyon ütős összetevő, amikor ilyen toxikus venomokkal van megterhelve a szervezet. Akkor most van-e a kezünkben egy eszköz, amivel meg tudjuk ezt állítani? A nikotin az nagyon ütős összetevő. Köszönjük, Ron! Nagyon sok érdekes dologról beszéltünk ma. Az e-mail címemről hadd kérjek már visszajelzést, hogy maradjunk ezen az ösvényen, vagy csak maradjunk a technológia működéséről. Tudassátok velem, írjátok meg. That content and we are so looking into new information. Amikor itt vagyunk veled, akkor olyan információkhoz jutunk, amit máshol nem kapunk. Én nem gondolom, hogy ezt abba kéne hagyni.
email, we can run the poll during the calls. I can put the questions to. Feltehetjük a kérdést tehát feltehetjük a kérdést az e-mail végén, és akkor egy ilyen gyors válasz lehetőséget tudnak adni az emberek. So we will see you guys next week. Akkor találkozunk jövő héten. Látom, hogy jönnek a reakciók a chatben. Köszönöm szépen, köszönöm.